Sziasztok! Én Blackface vagyok. Én meg a profizmus! Igen, ő a profizmus, és ebben a videóban úgy gondoltuk, hogy egy tanki online. Aha, és én miattam az a jó barátom miniboss lett. Igen. Szóval ajánlom, hogy tiszteljenek meg, hogy lelövöm mindenkit. Daráljad, Gergő! Darálom. De adja be a helyet! Adom, na. Miatt a szétlő engem. Köszi! Az az én csináltam az egész izét. Mit? De attól még én vagyok. Attól miattam vagy még boss. Csönd! Hallgass! Mindig az erősebbre kell hallgatni. És a profizmusra. Na, nem áll! Valon! Na! Csináljon már valaki! Csináljon már valaki! Nem figyelsz ide! Mondd fel! Nagyon jó! Nem, már megsokkolták, hú, de jó! Na, menjünk! Minibossként! Gyere csak ide! Gyere ide! De miért lángolsz engem szét, te bolond? Ezüsttel, aranyat, anyaddal. De miért? Nem irány. Megöltem bosszot! Megöltem! Komolyan? Ráközelítettem. Boldog vagy? Aha. Megölte egy igazi boszt. Komolyan kockás volt. Az nagyon jó jel. Igen? Nem volt reagálni ideje. Kinek? Hát az nem. Az jól. Na gyere. Nagyon jó. Figyelj, megölte egy bosszot. Komoly. Az legenda. Legenda, egy kockás. Méghozzá a lángolót. Egy lángolót. Profizmus vagyok. Jobb vagyok, mit te? Hát pici. Nem pici, nagyon is. Te nem tudtál volna megölni egy bosszt. Mit csinál ez? Újra kezdődik. Miért? Mert jó voltam. Figyelj. Na gyertek. Szellem felül. Ki jön elsőnek, te? Te jössz? Bosszika. Ne lángoljál itt engem! Bosszika! Csá, bosszika! Ennyit erről, bosszika. Milyen bossz vagyok? Mini. Nem, így már második helyezett vagyok szerintem. Szerinted is? Kétszer megöltem a bosszot. Aha. Egyed a sütidet. Nem. Vagy megegyem? Megeheted, simán. Én mondom. De én be vagyok ettől a játéktól a Dimisbe. Tetszik nagyon. Nagyon is. Na gyere! Gyere, miniboss! Egy kis lángszóró halál. Hey, boss! Come on, let's go! Please! Szétlövöm! Szétlövöm! Hogyan nem hal ez meg? No, végre! Megöltem újra egy bosszot. Csoda vagyok. Főleg, hogy ilyen ügyes vagy. Jó. De ez túl nehéz így. Azért nagyon ott egy boss. De azt szétlőjük szépen. Úgy közel van, nincs messze. Na, jó előve szétlőjük. Nem biztonságos, igaz? Ja. Na, ti már. Na miért kezdődik? Nem akarsz? Aha. Nem, hoztam meg.
egyszer a bosszok! Komoly. Melyiket, amilyen ultramodern? Én szerinted első leszek. Ott egy boss. Na gyere ide, drágaságos babuci. Gyere már ide, mit félsz? Mit félsz? Ül engem. Ne lőjél már engem, mert bolond. Szétlőttem! Hallod, élő? Egyszerre lőttük szét. Na gyere, gyere. Miért nem lősz? Na, lőjön már az a hülyetal. Miért? Lőjön! Na. Oh. Szellem vagyok. Janos! Na most vagyok ebbe! Lőjelek! Kedvenc semegém a boss. Neked? Mi a csemedi? Nekem a bosszok a reggeli. A troll egy kicsit, azt mondom. Troll vagyok. Szokásos troll. Boss ügyes vagyok. Igaz? Ja. Főleg, hogy szétlövöm mindig a ellenségemet. Na jó, talán nem. Azért profizmus vagyok. Igaz? Ja. Főleg, hogy engem lehetetlen szétlőni. Jó, nem. Fejlesztés! Gyerünk, fejlesztünk! Nem, mert csak 8 pontod van, még nem tudsz fejleszteni. Komolyan, mitől? Annyiszor csak öltem. Legalább nagyon profi vagyok. Az regurul, nagyon ügyes. Na gyere, te kezdő. Gyere ide, te kezdő. Te kezdő csirkecom vagy. Szétlőd. Meghaltál. Nem. Na igen. Nem akarom a büszkeségemet kockáztatni. Nem öl meg engem senki. Javítsál! Mi az? Valami lőszer? Nagyon jó egy. Ott van a boss! És felém jön! Nem, most nem mész felé. Na menj gyorsan! Öljön felém! Ó! Azt lőd, mert az boss, akiről. Akkor gyere! Te is gyere még! Vacsorázzunk együtt! Szerelmes vacsora! Tessék, megkajátalak! Kis benzinnel! Biztos jó lesett! Óriási nagy vagy! Én már tudja, hogy boss vagyok. Ja. Hogy mini boss? Nem? De. Miért csak mini boss? Nem vagyok mini boss. Én már közönséges, és én már egy nagy gonosz boss vagyok. Láttad, milyen durván ütöttem? Na gyere! Gyere, te boss, megkajánlak! Fincsi ebéddel! Az ebédet, hogy halál vagy. Na, szétlőttem. Mit szólsz ehhez? Mit szólsz, Gergő? Ja. Áj! Kilőtt szét. Minden. Na, én megtudja, hogy én nagy boss vagyok? Ne trollkodjon ott az a valaki. Ugye nagy boss. Á, nem. Közönséges ember. Na, szétlőlek, amiért előttél szét engem. Ne fussál! Nincs menekülés. Hogy van? Hát van. Gonosz. És mitől fehér? Na, olyan profi. Aha. Én még csak kockás vagyok. Ja nem. Nem azért, mert olyan profi, hanem azért, mert olyan sok pénze van. És nagyon szép fehérre festette magát. Meghalt. Ki? Ez. Nem halt meg.
agylag volt. Én meg téged lövök. Tégedet. Most megbosszulom, amit te tettél velem. Azt. Még szét akartam lőni azt a fejen álló. Ott egy boss. Bosszika. Menj. Gyere ide. Bosszika. Nyenye, loser. Én lőttem szét? Igen. Nagyon profi vagyok. Igaz? Ja. Most már első lehet-e? Lehet. És akkor meg fogsz csókolni? Ja, amiért olyan ügyes vagyok. Ój, miért kell szétlőni az én kis drágaságomat? Uszonyád. Ó, szépen sebez. Miért tudod magad? Nagyon... Nézzem. Szeretem nézni, ahogy játszol. Mert vagány vagyok. Csak azért. Na gyere már ide előtte. Nem akarom, hogy bajom essen magamnak. Ezért inkább vagyok. Hova tűnt ez a boss? Azt tudom. Uncsi vagy. Nem sokáig jövök. Nem. Nem. De. Nem. Lőjük szét a bosszat. Na, szép teljesítmény, igaz? Ja. Főleg, hogy ilyen bosszelő vagyok. Bosszelő vagyok? Nem! Tecsenső! Kilőtte ő más. Mehetek fejlődni? Nem áll, csak 80. De miért nem lő? Az a nyavajás. Kis kóta kitekert. Fel akarod szorulni. Nem tud megsokkolni. Szépen játszok, mi? Ja. Főleg, hogy ilyen darálógép vagyok. Én vagyok a legerősebb, mi? Ennyi. Alig van HP és legyőztem. Apa! Ne! Apa! Dávid, jobb, mint én. Nem mondom. Itt van egy boss! Nem nőtt egy hülye boss! Ne szedd fel az én kis csomagomat! Mi van? Mit sír? Ez az második helyezett! Apa második lett! Második lettem! Én jövök. Na, Csak bele. nem! Na ennyi volt a mai, köszönjük szépen, Dávid, nagyon ügyes volt, sziasztok! Sziasztok! Megint mi vagyunk. És igen, megint Most mi vagyunk. töltjük újra csak fel, és mik vagyunk a profi, miatt a másodikok lettünk már. Ja, hát ez epic durva volt, ahogy Dávid játszott. Igen, szóval én vagyok, engem ki kell koronálni.